Sziasztok srácok, ebben a videóban Minecraftot fogunk és elkezdem a hardcore sorozatomat. Kezdjük el a játékot. Vágok először fát. Na, elég is lesz. Akkor csinálunk gyorsan ezt crafting table-t, srácok. Szerintetek ki tudom vinni a Minecraftot? Írjátok meg kommentbe. Na, először csinálunk facuccot. Meg is van. És most kéne házat is. Meg ágyat is. Jobban táva könnyebb. Ti már hányszor vittétek ki a Minecraftot? Írjátok meg kommentbe. Először is csinálunk kőcuccot. Look at me, I am adorable. I've got those like Puss in Boots eyes. How could you ever say no to me? Is this a gym for cats? I'm so strong. Can I run on the treadmill? Do I not fall off? Do I have to stay on for like, okay, it's actually a little bit difficult. Okay, you got this, you got this. Good. Na, akkor folytassuk is. Kajátnak találtunk is. Mondjam kaja. Megnézem, hogyan kell sütét csinálni. Itt lesz, ha jól tudom. Csak srácok, én már ezeket már nagyon várom a reklámokat. Kikapcsoltam a netet. Így már elvileg jó lesz. És nem ad a reklámot. Na. Most már lehet tudunk költőszöket csinálni. Jó, akkor bárcsak most nem fontos. Ott már jön is a egyik kaja. Meg is van. Az a jó, hogy dzsungelbe spawnoltunk.
szén? Gyorsan csákál. Ássuk ki. Szén. Akkor egy. Mennyire fát szerelni, hogy építsen dolognak házat. Azt utána bányászhatsz. Akkor már szedjék kivető kemencéhez. Ja, az igaz, minden. Osztom ennyi szén! Találtam, de bőven. Meg is van az első XP szintünk. És akkor csinálok kemencét. Lezudít. Ez bármire jól jöhet. Bambusz. Házat még nem csinálunk. Lávató. Majd a következő videóban csinálunk házat. De addig is életbe kéne maradnunk. Vagyis, bocsánat, maradnom. Van nála csont? Nincsen csontom, az a gond. Virágokat is ki kell nyitni, mert bármire jól lehetnek. Ágyszínezés mondjuk. A kutyát megöljük. De ez meg fog támadni, ha nem tudnád. Jó, de erősebb vagyok nála. Csak nem az kell, csak ne legyen körülötte még egy kutya. Mert akkor az megtámad. Meg is van. Szegény. Legalább XP-t kaptunk. Hát mondom, igazi Minecraft. Nem! Ó, kaja. Javadáztak neked. És még egy. Jó kutya! Na. Te idiót. Ja, megöltem mindegyiket. Találtam bárányt. Az a jó. Ott alul volt még egy. Hol? Mindegy. Úgyis megtalálod. Segíts, Leci. Pipi! Az egy pipi, te. Ja. Rávágtam egyet a seggére. Majd csak egy normális biomot kéne találni. Meg itt nincsen sima hely, az a gond, és így Szedjél nem sok fát. Ott, meg is van az ágy. Hé, te! Hány éves vagy? 8? Akkor dögölnek. Ide csak 10 évesek jöhetnek. Azért. Hát nézd meg, tudsz ágyat kraftolni, mert mindjárt esik. Gyere te is! Gyere te is! Nézd meg, hogy tudsz ágyat kraftolni. Ráci. Nem. Jaj, nem tudunk, mert van igaz gyapjunk. De Az egyik szürke. igen, az a baj. Vagy át tudnám színezni mindegyiket pirosra. Ha mindegyiket átszínezném pirosra, hogy ezt... Igen, át is lehet! Úgyhogy lehet lesz ágyam.
Akkor ez meg is van. Tollra kicseréljük. Ezt is csinálom. Akkor igen, meg is kapjuk a piros gyapjút. És akkor már csak a szürke kéne. És rácok, a jól csinálom, akkor talán most lesz is ágyam, és ott is van, srácok, a piros ágy. Gyorsan alszunk. Ugye átfestettem mind a 3 gyapjút pirosra, és lett egy piros ágyunk. Na, logika. Mert én tudtam, hogy még valamire jó lesz a virág. Na. Na, ha már van ágyunk, akkor túlélhessük. Szerint még. Vagy átjönne az ágyam meg valami. Jaj, meg ezzel a virággal át is tudtuk volna színezni a gyapjút. Mindegy. Most van, de már van egy jobb színű ágy. Na, akkor srácok, ennyi is lett volna a mai videó. Majd következik a következő videón. Na, szevasztok!